Sziasztok! Üdv mindenkinek! Hello, ember! Folytatjuk a Vampires-t. A Vampire The Masquerade-et. A Bloodlines 2-t. Na! Itt is vagyunk! Folytatjuk. Hát ne húzzuk az időt, kérem. Folytatjuk, az csá. Nem látszik a felirat, Lianna miatt. Kurva anyját! Jó lesz. Várjál. Jó az ott. Na, hol hagytuk abba? Ezt kontrollerrel játszottam, vagy billentyű? Faszom se tudja amúgy meg. Lehet, hogy billentyűvel. Szerintem billentyűzött el amúgy, ja. Vagy nem, mert nem tudom mi hol van. Ez kurvára nem billentyűzettel játszottam. Én most billentyűzettel fogom játszani, mert most nem hoztam ide magamnak a izét. Küldetést kell válaszolni a térképre. A menedék. Pihenj a menedék helyen. Most komolyan? Hát jó. Én pihenek. Erre kell jönni. Olyan rég volt, hogy nincs hang. Most már van. Hát most majdnem rábasztunk nagyon durván. Majdnem így nyomtunk egy egész streamet, hogy nem tudjuk mi van. Hang nélkül, az meg. Azt a kurva, de gáz lett volna. És itt hogy sprintelek? Hát nem így. Az meg. Seattle beköltözte, hogy az ilyen idő ellen elmeneküljél. Hát szegény rákurt. Bazd meg. Nem tudom a sztoriba hol tart. Mi lettünk a sheriff, addig megvan. Azt most a paszt tudja. Mindjárt kiderül. Csinálunk valami jót. Ja igen, mi akartunk venni a csók király, megvan már. A csókolódzós képességet akartam megszerezni. Ami... Képesség. Itt van, elbűvülő csavok. 10 képességpont, és 7 van nekünk. Jó szar, de majd meg lesz. Addig gyakorlom a nyelvezést. Mit nézök? Mi van? Akarsz nyelvezni? Nincs szükségem kurvára, tűnjel. Hát... most mindegyiknek ezt lehet mondani, ez olyan szar. You're too pretty to be mad at. Jó. Hát én nem tudom amúgy. Ez nekem furcsa ebben a játékban, hogy ilyen passágok vannak amúgy. Semmi értelme. Most miért mondaná ilyet valakinek az utcán? És oké. Így reagálja le, hogy oké, tőled ezt elfogadom. Mi a fasz? Most így őszintén. Megőrülsz. A legtetején volt mi? Hát persze. Okés. Csak fűmászok. Itt vagyunk. Meg vagyunk. Ez kurvára nem az. Ez az. Becsukta, jól van. Csak pihenni kell, a szavasz. Well, it's an education to watch you work. You have a knack for treating folks the way they want to be treated. Some might call that buttering up, but I call it prudence. Social lubrication. Komolyan mondom, amit mondok. Azt mondom, amit hallod ebben. Nem kértem az ítéletedet. Carefully laid words gain more than bluster. Oh, I get it, I do. Tényleg már rájöttük, hogy kell kinézetet váltani, ja? És most normálisan nézzük ki. You want to work the notes, both high and low?
Beszéljünk Lúról. Helping to feed Lou was not something I expected when I woke up. Some might call it a come down, but there's a passel of weight in being a waiter. Folks treat you as furniture, and no one cares what shares here. Ja. Lou may not be Prince, but she is the authority here in Seattle. If I am to discover more about this mark, or what happened to us both, I need her on my side. Well, seems she's taken a shine to you, so that's a check for the list. Nagyszerű. Beszéljünk Szafiáról, tényleg Szafia volt a kedvencem. So attached to her ghoul. It is not usual. Sophia's always been scatterbrained. Used to hang around with my sire. Maybe my bloodline rubs off on some. I like her though. Reminds me of more innocent times. And we both love getting our fangs into a good puzzle. Élvezem az érdeklődésed. Úgy érzem, leplez valamit. Élvezem az I érdeklődésed. find that she is a pleasant diversion. She digs up my older memories. Hey, if it floats the USS Fire, then I won't pass comment, but some memories are maybe best kept buried. Indeed. A faszom tudja, beszéljünk Katsumiról, I beszéljünk know a bit Katsumiról. more about how Katsumi and the Anarchs operate in Seattle. You do. A little that even opened my eyes. I'd not known her arrangement with Benny. Caught between court and rabble and has been for a while. Seems to be steering the course for the best. And owes you a favor, which is not a thing to be sniffed at. I have met others like her in the past, capable of greatness should they desire it. Maybe if the court wasn't looking to wipe her and her allies out, she might consider it. Jó, It már is good to aludjunk discuss már, these things, faszom már. but it is time to rest. Kíváncsi vagyok még, mi lesz. Let's hope for Értékelte. dreams. Szarok rá. Oké. Most megint Fabienne fogunk menni, nem? Ja. Persze. Úgy kurva jól néznek a részek, most nem rossz volt. Did what you said. I woke up. They set their feet upon the sod. Their lips split parched, their belly dry. De lehet lassítani az időt. Upon the vine, a sovereign full specified. That's nice and all, but I have questions. Can you tell me your name? Do I take you from your time, truth seeker? Do I interrupt your sleep? I'm more interested in who you are. They say trouble comes in pairs, detective. That's a truth. They say trouble comes in pairs. Crash. They say trouble comes in pairs, and here I was with the first shoe in front of me, waiting for the other to drop. And let me tell you, this one was tight-laced and had a vicious tongue. A deep sleeper? A goddamn deep sleeper? It is 8 o'clock at night and I've been standing out here for an hour. Well, I'm sorry to interrupt your me time, Mr. Detective, but someone wants to kill me and no one seems to care. No, nyugodjál már Now, meg, bassz. you'll find I'm a caring sort when I've time to get up to speed. So why don't you settle down and tell me your problem, Miss, Verona. Verona. It's just Verona. And calm right down. I find a goddamn death threat in my purse and this freaky looking sword thing. And you want me calm? Akkor legyél ideges. Interesting. A death threat and a decoration. Might I see them, Miss Verona? That's why they sent me to you. I showed the officer at the desk. He said you'd help. Look, I went out last night with the girls, went through my purse for my keys this morning, and there they were. The letter, the cross thing, weren't there last night, and honest,
This has got me shook up, detective. Real shook up. Oh, then you just let old Fabian take a look-see. See what shakes out. Ez az. Ez ilyen Szent Jakab keresztje. Dízes fémkereszt viharvert az egyik végén éles heggyel. Ezt a formát néha Szent Jakab keresztjének nevezték. Láttam 2020-as években Pandora halálakor, de régebben is minden alkalommal egy gyilkossági helyszínen. Tényleg amúgy. Ez ismerős. Hogy mi? Hello there, my little parchment pal. Szellemítés. I am a death threat detective. That is my sole purpose, and all that you will get from me. Ez egy érdekes illat. That's quite a perfume you have there. Tangy, bitter, late nights and morning regrets. Now, listen. I had to endure degradations to bear my message, you know. Dragged through smoke-filled dens, spattered with malt beer. Huh. So Miss Verona picked you up in a bar then? How dare you? Yeah, I mean... Most itt levéllel beszélgetünk? Most ez... Good quality paper, but I see a few marks. Most itt The finest thick cardstock as befits my role as a harbinger of doom. A few marks, I'll grant you, but I was szellem van a very papírban. carefully. But then, alas, unceremoniously crammed into a purse filled with whatever junk the youngsters feel a need to carry. Not to mention the clear imprint I endured from the metal ornament that was my companion in travel. The Cross of St. James. Pandora and cigarettes, sure, but he's still scratching at the armor of my think tank trying to get in. Might I hazard a guess, detective? Was there not a case back when you were young? The gutter press called it the Rebar Killer. Now, so there was. But that was a long time ago. That case is cold as a corpse. Or I thought it was. Many thanks, Loquacious Letter. I'll talk to my boss, Benny. See if something is getting reheated. Benny. Of course, detective. Remember that one should always put one's stock in the paperwork. Now that's a truth. The SPD do love to fill their filing cabinets. I should rattle a few drawers too. See if any old bones fall out. Szép Nice felirat. choice of font and layout. A little fancy? Why, yes. The seriousness of a matter is often best conveyed by a touch of formality. Just to make it clear, there'll be no messing around. And you see, I come from a quality printer. No smudging of ink or any little black lines. Which is, of course, the minimum standard in a well-phrased ultimatum. Of course. Kurva jó volt beszélgetni papír. Mysterious missive. I gotta blow the dust off the Rebar Killer case and grill our girl about her favorite hangouts. Message received and understood. Viszlát papír. The Rebar Killer. I'd heard that name many years before. If I remembered it right in... Oh, I got that off Nico so I could listen out for the sonic grid. Never had worked. Sonic Grid. I wondered if Verona had remembered anything else from Seattle PD, full of drunks, bums, and deadbeats. And then there's the criminals, of course. I wondered if Verona had remembered anything else from her big night out. Kikérdezzük Veronát. The folks would have stashed Verona in interrogation. I figured I should visit, since I did have questions for her. Any news, detective? You've caught him, right? A papírt? Law Mit? takes its Kit? time, Miss Verona, but it makes the dessert all the sweeter. Egy bárban volt. From the letter, I deduce you were in a bar last night, right? Well, I did say I was out with the girls. Being honest, Really? it's How a you blur, call it? but if you're gonna tell me I wrote the letter myself, I will not believe you. Oh, I'm certain you couldn't do that, even sober. Some of these words are multisyllabic. Well, exactly. But anyway, we had fun. We hit up a few places, the usual, you know. Oh God, I didn't text any of the girls to let them know I got home. And I'm out of charge. Now I know there's a killer, but I need to go.
Maradjon a kapitányságon, különben egy gyilkos lecsaphat. Maradjon itt a rendőrségben, mindig megbízhat. Ugyanazok a barátok, akik... Mi? Ugyanazok a barátok, akik vigyáztak a táskájára? Hát maradjon itt a kurványát, nem? Hát... Amúgy... Ja, ezt mondjuk. You never know when a killer might strike, and here you are surrounded by professionals. Professional officers of the law, I mean, not professional killers. Though, of course, they are professionally trained to kill. And sometimes, yes, they do kill. Oh, never mind. Well, all right. Ez a Fabian olyan egy idióta. At least you have Wi-Fi. Ez a vampire, Plus, it frees me to focus on locating your tormentor and putting him safely behind bars. Strong, unbendable iron bars, which he is unlikely to be able to use in any kind of... Telefonja neki sincs szerintem. What? Never mind. Do you recall which dens of dissolution you visited? Bar chits, bills, outstanding tabs? Why, detective? Do I look like a girl who has to pay for her own drinks? Hát... Let me think. There were a couple of dives, but we were trying to get into the fancy places too. I guess we started off at the Glacier for cocktails, but I think we were gonna try and get into the Conway. Mi a fasz, mi vagyok We heard it's káros. real exclusive. Like they don't even have a list. The bouncer knows you by sight. Until later, Miss Verona. Oké. Seattle PD, full of drunks, bums, and deadbeats. And then there's the criminals, of course. Hát jó, szerintem... Seattle PD, full of... Jó, már Seattle PD. Hoppá. De állj már le. Ó, bassz. Azt az hol van? Itt? Ki vagy? Most úgy kulpában nincs meg, hogy hol van ez a nyilvántartás. Így egész mappon nem tudok most így el. Seattle PD, full of drunks, bums, and deadbeats. And then there's... Jó, az nem segít. Valamiért több információ kéne nekem most. De szerintem rossz irányba jövök. Itt kéne átmenjek valahogy. Vagy itt. Ez jó. Nem bazd meg ez a irodánk, innen jöttünk ki amúgy. Ez kérem lófasz. Nagy büdös lófasz. És amúgy hogy mennék tovább? Hogyha most én ezt a helyet így el szeretném, hogy... Várja, itt van még egy ilyen interrogation room. Hát itt a Verona van. Erre mondjuk, ha eljövünk, az jó nekünk. Gondolom. Itt van ez a részek ember, akiből lehetne enni. Most nem vagyok éhes. Hát baszki. Ez zsákutca. Ez szopó, kérem. Aha, ez lesz az. Itt van valami. Nincs most. Oké, és szék. Van lábam. Mi meglepő. Valahol itt lesz, én érzem. Csillagott el. Mi ez? Passziesszozik? Nem. Azt hittem. Pizza. Pizza. Pánk és pizza. Ez rohadt, ez a pizza. Meg van rohadva a pizza, bassza meg. Emberek, rohadt pizza van az asztalon. Hát ez borzasztó. Itt egy csöves. Adjatok már neki egy szelet pizzát, hát bassza meg. Tegély meg itt nézi a fánkot, ez csorog a nyála. I had an agreement with Bob. He would ignore all my requests and I'd never ask him for anything. I'd do my own research. Ez most miért fasz? Itt van valami titkos. Itt van.
I found that asking the cabinets real nicely would make all the difference. Mi? Meg kell kérdezem? De hát, de várjunk már, hát itt van. I thought about it, but it seemed like a really bad move. I didn't see the need. Ez mégis mi a fasz kéne ezzel csinálni, ha? Hol Bob? Ez a Bob. Mindegy. Exit, hoppá, várjál csak. De itt nekem a nyilvántartás, vázd meg. Hol van a nyilvántartásban? Hoppá, ezt nem látta senki, vámpírt futottam, hé! Hát igen, itt tudnák bemenni. Oda, honnan jött? Az meg tuti itt van, hát faszom, de most szórakozik. Interaktold már a kurva életbe. Szarik rá, azért. Ezt nem csinálja, érted? Ne. Hát, hogy megyek ki a faszomba, engem nem érdekel. Hoppá, mi ez? Én csak nagyon gyors vagyok. Várja, még itt is lehet. Az mi a fasz van ennek a szemével? De creepy vagy, bazd meg. Hello, Bob. Well, look who crawled out of their pit. What happened to the alarm clock Smithy got you? It was a mite overzealous. I traded it to a buddy for an Everly Brothers single and a 1978 World Almanac. Of course you did. You need something? Valami forró pletyka? Any hot precinct gossip? Your boss is in a good mood. That is news. Any idea what's ringing Benny's bell? Who can say? Maybe a kitten died or an orphanage burned down. Boy. Where do we keep the cold cases? I'm looking for something that's probably in the deep freeze. What's on your mind? You ever heard of the rebar killer? Huh. Yeah, right. My grandpappy talked about that one. He was on the force back in the day. Mob hits, something like that. They'll still be in the file room, though, just buried deep. Take a ball of string, you're liable to get lost in there. Oh, don't worry. Me and the records department have an understanding. What's spinning, Wheeler? You need new material, buddy. Nothing much, though. Fender benders, drunks, and me catching up on my backlog. Season 3 of High School Detective? Yeah. Just got to where Tammy has a run-in with the study buddies. Hell of a plot twist. I'm on the case. Catch you later. Take it easy. Okay. Szegény csövesek. Ezek. Jó, szóval a vasrudas gyilkos szarságot kéne megkeresem. De hát bassz meg, itt kell legyen amúgy. De várj, most nem jó, most arra néz a karakter, most szórakozik vele? Emeltek erre. Hoppá. De azért nem szólnak amúgy itt kurvára? Ez... Hoppá, bár... Hé! Ott van. Ott a nyíl!
Én nem tudom, most én nyomok mindent. I didn't think that was worth the effort. Nem ér, hát akkor jó. Hát akkor megyek innen a picsába. Megyünk ki, amúgy van még más hely is itt, amivel tudunk ezt meg azt csinálni. Cold night. I decided to visit a few places Verona might have stumbled out of. Igen, ahol Verona itt ribanckodott, oda kéne menjünk. A hollandi. Pontosan oda. És itt... Seattle PD, full of drunk. Jó. Erre kell gyűjni, csak hát most az a baj, hogy ezt eddig mindig jelezte a térkép. És nem a térkép, hanem hogy hát egy ikonnal. Most meg a faszért. Ez mondjuk egy érdekes. Nem értem. Nem, mit a baj? Úgy csak hát... Na most... Oké, és szóval ez egy bug. Ott? Gondolom? Micsoda mocik. The Dutchman. Seattle bar. Mi kurva jó helyet. Someone must have smuggled this in. Szóval a zenekar. De jó lett volna, tényleg bebasztak ide egy zenekart amúgy. Milyen menő lett volna? Backstage? Hát láttam már rosszabbat is. Oh. Na ez mi a fasz? Ez valami poti. Élettöltő. Ez jó. Akkor ez csak ennyi volt, jó? Halló! Silky called the show. To me, it was a jackhammer and some energetic shouting. Hát ez probléma. Pedig nagyon király lett volna. Úgy vannak a kurvák. Beszéljünk. Nem lehet beszélgetni a kurvákkal. Akkor nem. És itt? Itt sem? Hoppá. Ez Benny. Wow, that ain't my favorite gumball. It's gumshoe, Captain, as I keep telling you. Yeah, what is it? You found a crock of shit at the end of the rainbow? Hát még nem. De amúgy azt mondta tényleg, hogy jó hangulatban van. Jó bebaszott. Igen, az. You ever hear of the rebar killer? A case from back in the 1920s. Long before my time. Name's familiar. Clue me in. The news hounds called him the rebar killer because, well, he killed people using rebar. But for us, he was a hunter. Santiago. Oh shit, yeah. I've heard of Santiago. Took down a few of our big men. Tényleg be van basszó, basszó. Ja, tényleg a Macon bárba. A Macon. The Macon killing last week. Same MO, boss. Rebar, a missing head, and the sword of St. James. So the puzzler of the precinct has another pet theory. Why should I listen this time? Hiszeti erős vámpírokat. Legutóbb sosem kap. Mint a Macon gyilkos. Szakért. Ő volt. Because whoever did the killing at Macomb last week was an expert. He's a risk. I get it. It's thin,
but we wouldn't want the chief to think we were asleep at the wheel. So go tell him. And tell him I sent you. Tell Campbell? Yeah. Yeah. This turns out to be something, I look good. If it ends up as dog shit, I tell him you slipped a leash. Get it? I get it. Wheeler said you were in a good mood. Did he? I guess he was wrong. Let's just say a horse came in. Yeah? I thought maybe we could chew the fat. Maybe catch up a bit. Did you read my case report? For evidence? 20 pages on the goddamn sonic grid? It's in the trash, along with your bean Illuminati bullshit. I ain't got time for your crap. Do your job. But boss, this is important. Seattle's aural soundscape is a fusion of complex... One more goddamn word and I'll step your lips shut. I better go, boss. Yeah, you'd better. Ez egy fasz továbbra is. Sose bírtam Bennyt. Hello! Nyomokat keresek. Nincs. Várj, valahol itt ott a nyom. Silky only had 2 vintages of wine behind the bar. The white one and the red. Aha. Oké. Cigaretta. De ez egy kijárat, baszik. Nekem itt kéne nyomokat keressek, assza meg. Menjünk föl! Aha! Van nyomod? Ennek van nyomod. Fabian, you old bloodhound. What can Sejves. Right of the PD. Itt lányról van szó. I was hoping you were in a talkative mood. It's about a girl. Isn't it always? The young stay young, the old grow old, and somehow it always comes down to the heart. She was here, so I'm told. Last night? Listen, my friend. You know the rules. All sorts of people pass through. I don't ask their business, they don't ask mine. I mean, is this court orders or a masquerade breach? Lay it out for me. Beszéljben van. She's in danger, Silky. She got a death threat. Very nicely calligraphed. A normal Seattle night, then. But this is the safest place anyone could be. You know that if you know anything. Just bend a little, Oak Tree. Was the girl here? Name of Verona. Fair Verona, huh? You sound rattled by this scene, buddy. I don't know the name. Why are you asking? If this isn't court or a breach of the mask. A hobby? A bird you've taken under your wing? Because there won't be trouble here, saint or sinner. Send her over if you want her to have a safe night out. But no who did what questions answered for you or for anyone. Not unless it's real kindred business. I know it, I respect it, but this matters. I'll find a way to prove it. Sure. I'll see you later, buddy. Nagyon jó. Mindig nem tudom, mi a fasz keresek itt. Verona. Itt lesz valami. Hey. Tágulj. Hey. Aha. De bazd meg, pedig. Pedig. Az meg tiszta kretén vagyok, vagy nem tudom, most egyszerűen nem... Nem látom, mit kéne észrevegyek, bazd meg. Hát...
De fix itt van, itt tágul az a kör. Itt. Jó, az meg itt nincs semmi. Kurvára nincsen lófasz se, hát ez... Á, nem. Hey. Nem már menni arrébb, nem bírok kimenni, bazd meg! Akarod már, ne nézzél ilyen hülyén, hát nem bírok kimenni. Hogy jöttem én ide be? És ez... Ok. Lehet itt van két. Itt a stáb. Nem jó, itt már visszajövünk ide. Smash a bottle in here and everyone would go real quiet. It'd better be an accident, or the man himself would have a word to say. Ez az. Ez kurva. Akkor most így ezt kifúroztuk, nem? Mehetünk vissza az ős. Verona said she'd been to the glacier, so I figured I'd best follow her trail. Oh. Verona said beer was cheap at the hole in the wall, and mortals did appreciate that. I figured it was worth checking. Verona said she'd been to the glacier. Beer was cheap at the hole in the wall, and more. Azt a kurva. Ennyi helyre kell menjünk? Az úgy azért durva lesz, bazd meg. Hogy látom, itt nem szólnak a vámpírfutásom miatt, szarnak van amúgy. Ez most mi ez? Ez ilyen izé? Mi van ez? Mr. Guru, can I impose just a moment? Well now, Fabian, my man, I can see the ghosts in your trail. Don't pay them no mind. I'd like a little of that chill of yours, my friend. I've plenty to share. Is yours for the taking. Tényleg ingyen lehet így enni? De mi? Semmi, ez jó valami? Sparks into my noggin, Guru, old friend. Well, there's detecting to do. Eddig itt nem vettem észre semmit. Kódex frissítése, információgyűjtésre jó. Ennyi. Rossz éjszaka a magas sarkúakhoz. Ez... Wow. Nem tudom, most itt futok, akkor az úgy baj. Hogy nem. Úgy. Vagy kicsit itt néha. Kicsit futkározok. Ezek kurvára leszarják amúgy itt. Az pont leszarják. Amúgy. Nézd meg. Kész. Szarnak bele. Hát akkor... És szarok bele, hát akkor siessünk már. Jó, az a lyukafalba. Itt hogy hívják van, nem? A... Katsumi. Milyen jó helyek vannak ide, bazd meg. Az tetszik. SPD, right? Yeah, go ahead. Az. Quieted tonight. Not like last night. Man, that was a mess. Szóval mi a fasz So what happened last night? Anything that stands out? There was this one guy hanging out by the pool table. He was kind of creeping on a group of girls, you know, watching but never getting too close.
The boss said he tried to warn him off, but this guy was hopped up on something real intense, scary. The boss called me for backup, but by that time the guy had gone. Thanks. That's useful. Ez az. Meg is vagyunk? Még nem. A few Union Johnnies having a cold one, maybe. The piano was more out of tune than Herbert Hoover, and probably is old. Someone had a good night, unless they were playing hearts. Blip, bloop, bloop, blop. Never did get it. I did once win $100 from a one-armed bandit, but he died soon after. Good view of where from here. So, tell me, Pockets, you see anything last night? Could be any bar in any city, but you stroll right into mine, Detective. There was a guy spent some time around you. Kind of a creep. You remember anything? Now, how would I remember? Yeah, this. Scores on the chalkboard are my only way of keeping a tally. Unless you're talking beer, sweat, and tears, Detective. This rough green holds its share of history, as I'm sure you know. That's a fact. Talk to me of beer, sweat, and tears, Pockets. Oh, must you only focus on my flaws? It's hardly fair. Oh, they ain't flaws. It's the little wrinkles that make you beautiful, and the memories they hold. For example, last night. Well, I blush to say it, but my current perfume is that of day-old spilled beer. That and something else. Just a touch of dirt and fresh concrete. Was a dirty Your perfume, the spilled beer. It's familiar, right? Why, who I drink with is nobody's business but mine, Detective. But it is particularly crafty, with a malty bouquet. I've got it. This is the same stale ale I got from the letter. The guy who stood here was our mailman. That whiff of fresh concrete. It's faint, but... Oh, darn it. I reckon I've got something on my leg. Some varmint has smeared me with dirt, Detective. Soil, concrete, and just a touch of steel and plastic and the heady aroma of porta potty. Our target came from a building site. Which one? Oh, now wait. I'll lay odds it was the Weston reconstruction site. Not too far and inhabited by anarchs, ghouls, and other lowlifes. Thanks, Pockets. Reckon I'll go digging. I'd say don't get into any fistfights, Detective. But honestly, I don't think you have the balls. Beszólt a biliárd. Beszólt a biliárd, geci. Az egyre több dolog van ezen a mappon, hát beszarok. Ez mi most? Verona said she'd been to the glacier, so I figured I'd best follow her. Jó, menjünk a glacierbe. Oké, menjünk a glacierbe. Tök, hogy leszarják, hogy itt vámpírkodok. Még szólnak is, vigyázz, nézz a lábad menni. Nagyon gyorsan futsz, vigyázz a lábad, beszarok. Nem rontja semmit akar, tényleg sok ekkora, ez ideális ez a játék most. Karácsonyi játékon játszunk. A Glacier Hotel, nagyszerű. Do you have business at our establishment, sir? Nyomokat keresek. And yes, I do have business. I'm trying to trace someone's movements. Do go ahead, sir. The faster I can expedite your egress, the better for all. I don't know much about birds of prey, but there was a young lady here last night with her friends. Name of Verona. Yes, that one. Let me save you some time. She and her party were ejected in the small hours for extreme intoxication.
The language she used was not appropriate for our establishment. Neither were her gestures, nor her choice of urination receptacle. I am only grateful that I did not, in fact, witness her movements. Anything strike you as fishy last night? No more than usual, sir. We are often afflicted with inebriates. Well, I'm sorry to hear that. They tell me you can get a cream for it. Hallottam, miről beszéltek? Did you hear what they were talking about? It is not my place to eavesdrop on our clientele, sir. De azt is szoktad, I nem? believe the entire Kihallgatni. hotel will be aware of which show tunes Miss Verona cannot, in fact, sing. Ouch. Well, at least she was in a good mood. I better be going. I need to feed the egress. May you find joy in it, sir. Nagyszerű. Kész? Vége? Ki is végeztük helyet. Jó. Decking the halls, Still a couple of weeks to Christmas. Mentünk is a picsába a Glacier Hotelből. Always liked the big party back in the day. Mi a következő megállás? A Makkon bár. Menjünk a Makkonba. Az meg hogy is kellett bemenni. Ennek ilyen trükkös volt a... Igen, itt... Jaj, ez a fasz. Jason Statham. Good evening to you, Patrick. How's my favorite portal security operative? Uh-oh. Something up? Need to see the boss? No. I reckon you're the right man. Ki? Hogy hívták itt a főnököt? Valami köcsög volt. Of a woman named Verona. Name ring a bell? Annak sosem rémlik semmi. Usually make it tougher. That one's easy. She owes me for dry cleaning. Tried to talk her way in, but she couldn't form a sentence, so I told her no. Then she puked on me. Nice girl. So she never even made it through the door? Seriously? She vomited on my second best pair of pants. That's all I remember. And it's not a fragrant memory. You need anything else? Or can I get back to the job I enjoy so much? No. You have your duties to attend to, and your laundry. És akkor most nem mehetek be, bazd meg? Várj, ja, most kész is? Aha. Szóval most itt van, és még el kell menni a kibaszott vizsgáltoronyba. Ez kurva messze van. Még szerencsé, hogy lehet itt futkározni. Gyorsan ott vagyunk. Végül is. De most a Fire-rel lennénk, akkor milyen szar lenne, mert itt nem lehetne futkározni. Ja, várjál! Itt nem is gyorsan futunk, az idő gyorsított fel. Akkor ez így megmagyarázza, hogy miért nem vagyok gyanús. Tök hamar ide értünk. Teljesen jó. Meg ide faszom vívertorony. Annyiszor vagyunk itt. And not in a nostalgic memories and flowers way. More in a morgue slab kind of way. Így Campbell-lel kell beszélni. A 21. emeleten. Jó, a hercegnő. What do you want? Riom. Ne, ő a hercegnő. Campbell, de ő Campbell, Riom, nem? Ah, Fabian. Well. Azonnal látnom, hogy mi van? Valami összezavarodott fejemben most nekem. Riom? Ja, ő lett az örökös. Most még Campbell a herceg, vagy a hercegnő, és utána lett Riom. De most a herceggel, igen. Lenni azt mondta. And telling me is just as good as telling him, so speak your piece or get out of my office. A vasbetongyilkos visszatért. The rebar killer is back in town.
The Rebar Killer. Nice name. And will the prince know who that is? Just tell him someone came into the precinct with a sword of St. James. Twice in a week. The hunter is back in town. We need every eye peeled like an orange. Rebar Killer, pair of St. James's swords. Keep our eyes peeled. That cover it? Don't ignore this, Miss Joy. Santiago killed many of our De szemünket nyitva kell tartani, mint egy narancs. I'll pass it along. If he thinks it's important, he knows where to find you. Well, thank you kindly then. Jó, értem. Angolul tök jó. Eyes peeled like an orange. Itt van értelme a dolog, de hogy magyarul lefordítva. Ezeket olyan rossz lefordítani, vagy mondjuk, hát hogyha AI fordításról van szó, most ezt majd meg lehetett, a szemünket nyitva kell nagyon tartani. Na, meg lehetett volna oldani ennyivel, de most nem kellett volna hasonlatod vele, mint. We never really get the chance to talk. You're right. We don't. Now, was there anything else? I'll be off. I see. Most ez így ennyi? Várjál? Ja. Bassza. I headed down to the old west. Mehetünk vissza. Ezért hívtunk. Mondjuk reméltem, hogy látjuk Campbell. Hogy most ő is nő nemű volt, vagy férfi herceg volt, vagy női herceg. Ó, bazd meg, ez kibaszott walking szimulátor, hát hihetetlen. Nem szeretem ezeket a Fabian-es részeket amúgy. Uncsik egy kicsit. Olyan, nem is az, hogy uncsi, olyan csilles. És most pont arra nincs szüksége, hogy valami csilles legyen. Mert mindjárt ide alszom. Most valami pörgés kéne ott szétkúrni valamit, vagy pofán baszni, kiharapni a csecsét a nőnek, vagy valami, érted? Valami akciódús. Nem beszélve arról, hogy a skill pontjaim nem nőnek, és nem tudom kivenni a 10 skill pontból a csókolódzást. Pedig arra kíváncsi lennék arra az pár. De itt vagyunk valahol. Haza kell mennem. Hát, jó utat. There was that same scent of concrete pockets I talked about. Biliárd aztán ugye beszélt a beton. Az annyira egy fosíts. Mi villog? Az? Szóval most ezen a területen kéne itt mozogjak. Ja, értem. És itt most mi a geci van? Miért jelez? Itt van valami, mikor itt nincs lófasz se. Ez szóval. Nem erre másztuk föl. Hajjön rá. Én csak nyomokat keresek. Itt a nyom. Nem nyom, hogy itt a nyom. Nézd már meg. Itt lesz bent a nyom. Ez egy ghoul-fészek. És itt van Verona. So our stalker had a picture of Verona. Pervers ghoul-al van dolgunk. Én már értem. Ide jött be, itt elgújt, kiverte Veronára, aztán szevasz.
a szar? Ja, még ez az. Épít, még itt kell nyomokat keresni. Itt az. Guess someone was using gas to keep the lights on. Benzines agregátoros megoldás. Ja. Jaj, de gyors valaki, bazd meg. Még mindig nem fedeztük fel, ami kell. Hát de mi a faszomat hagytunk ki? Én most eljöttem a területről szerintem, mert úgy azt jelzi, hogy menj, itt kell legyen valami. Hát bassza meg. De itt nem tudok Fábiennal mászni. Itt kell legyen lett valaminek. De... És köszönöm, itt jelzi, bassz meg. Itt valamit jelez, hát... Hát kitágul az a szar. Hát azt mondta, hogy ha kitágul a célkeret középen, akkor ott van valami. És itt kurvára kitágul. De hol? És mi? És miért? Nem létezik, hogy ilyen nehéz valamit észrevenni. Most ez vagy bugos, vagy szar úgy, ahogy van ez a... Vagy tényleg nincs itt semmi. Csak szopat a játék. Szerintem az lesz a megoldás. Hát keci. De itt is kitágul ez a fos. Az nincs itt lófasz se, érted? Csövekbe talán? Nincs itt se. Ott lesz fönn, amúgy csak nem tudok fölmászni. Itt már majdnem izé volt, piros. Piros is volt. Tök hülye, bazd meg. Itt van mögötte valami, vagy mi az Isten most már komolyan? Itt a kibaszottul piros. Kurvára piros. Itt mutatja a fal. De nincs itt semmi. Közelebb akkor meg eltűnt. Aha. Mit mondtál? Több elkezd pofázni amúgy. Itt lesz be? Nem. Jaj, csak azok a idióták pofáznak. Az utcáról. De most komolyan, hát ez nincs valami segítség, vagy valami, hát az meg, hát ez így már. Egyszerűen nem. Nem értem. Tágul az a szar egyfolytában. Bazd meg. Föl. De hogy? Nem tudok fölmászni ezzel az emberre. Vagy... Ez most mi volt? Elnyomtam a élet előtt. Valami a betonkeverővel kell beszélni, bazd meg. Nope, had nothing to say. Not the best conversationalist. De bazd. A célrúttal, vagy mi a faszommal kell beszélni? Wasn't gonna speak to me. Yeah, I thought I would. I figured I needed my strength for other things. Not the best conversationalist. Nope, had nothing to say. Hát akkor bazd meg. De itt is mi a fasz? I didn't see the need. És köszönöm, nem látok semmit már. Kész, kezd... De most ez nem jel. És nem mondd már, hogy ez nem gyanús itten. Hát itt egy hulla, bazd meg. Egy fejléküli hulla. Azt ez szarjuk rá, hát persze. Itt érdekel.
Biztos nem ez kell. Ezzel lehet beszélni? I had nothing to say. Not the best conversationalist. Ezzel se lehet beszélni. Wasn't gonna speak to me. Menjek vissza ide a hokiukba, vagy mi? Hát... Oh, that would have just brought me trouble. Mindjárt hagyom ezt a szart, hát bassz. Mi a fasz? Ő kell mászni oda a tetőre, biztos. Most nem mondod komolyan, hogy bepakoltam magamat ide. Most ezt nem mondod. Most csak szopadsz. Ez most ezt... I thought about it. Not the best conversationalist. Ne csináld már, légy szíves. Most mi a fasz? Most ide beragadta a szitszopam. Hát én megőrülök, bazd meg. Azt most... Új javak hozzáadva, hát ez kurva jó. Én mindjárt elmegyek oda Hollandiba, a faszba. Guess someone was using gas to keep the lights on. Nagyon jó. De... Ott. Jaj, már! Nem ezt akartam. Nagyon rossz gombom van az F1. Kéne egy más gyors gomb erre. I headed down to the old Western Corp headquarters, a site plagued by construction woes and unsavory types. Hát... Jó. Lehet, hogy itt erre kéne szétnézni, de miért nem tudom ugrani ez a karakter? Egy picikét legalább. Legalább gyorsan tud futni, az mondjuk nem rossz. Illetve nem fut gyorsan, csak fölgyorsítja az időt. Amit nem gyorsítja föl, a játék gyorsítja föl az időt, vagy azt tudja. Jó, én föladom, bazd meg. Ilyen nincs, hát nem találom, bazd meg. Nincs. Menjünk vissza a bárba. Már voltunk amúgy, de mindegy. Itt is baszakodtam egy órát, mire megtaláltam a kibaszott nyomokat. Erre visszaküld, hogy keressek még nyomot. Új nyomokat. Láttatok nyomokat, nyomorúgtak? Nem? Aj, belé. What is it this time? I'm busy. Látom, hogy kurvára elfoglalva vagy. Nagyon annak tűz, tényleg. Be van állva, mint a szar. I thought about it. I didn't see the need. És komolyan ide kellett jönni? Tényleg ide kell. It was his home from home. Aha, tágul.
Ez mi tágul? Anyát picsája is tágul, bazd meg! Hát nem tágul normálisan, de nincs semmi! Faszé tágul! Hát... Nézd meg! Itt meg megy össze! Hát most egy pötty a közepe! Nem? Ide jössz? Tágul! Tágul! Az tényleg mi a faszért tágul? Hát most ez... Ó! Mi? Ez... Lehet, hogy fönt? Menjünk föl. Biztos, hogy fönt. Itt is bazd meg tágul, mint a kurva. Oh, ja, ezért. Ez szépen. Aha, futári kurva. And said ghoul had a photograph of my Verona. He was charged with delivering a death threat to her by his master. Here, take a look-see. A ghoul now. I wonder whose blood he was sipping. But you're right. This is our kind of trouble. The girl here, I have seen. She was in here last night. Said drinks were on her. That she'd come into money. She decided to make a life change and pawned something that was chaining her down. Pawned? Left a ticket stub as a tip. Mentük az állokházba. Nagyon jó. Well now, that is what we call in the trade. Ez az új nyom. My thanks, Socrates. A pawn ticket. I figured I should follow that lead to a pawn shop. Mentük a pawn shopba. Nagyon jó. About it directly was less likely to get results. Hol ez a pawn shop? Aha, itt. I had a question to ask Nick. Ide-oda szaladgálunk. Mert most eltűnt az izé? Az építkezős kurva isten? El! Hogy rohadna meg. Ha nem is eltértett volna, nem baszom ott az időt akkor. Ennyi ideig. Baszom. Glitch-el a map. Mi a fasz? Eddig ilyen nem volt, vagy volt? Lehet a gyors futások miatt. Nem bírja ezt az iramot. Ó, itt nagyon jó képességet, itt tanultam meg nyelvezni, vagyis majdnem. I think Sophia and I gave up on crosswords back in the early 40s. Too predictable. Not enough spark. Volt ez a vámpírnő, hogy hívták, már nem emlékszek. They said a cat may look at a king, but when it came to princes, de biztos nem tudok most bemenni. You could go through 9 lives in surprisingly quick order. Ja, itt állt ez a nő. Ja, Nyugalomnak hívták. Az volt a neve. Nyugalom. Nem? Nico helped me find knickknacks for my office. Your patience. Knickknacks with history. Friend Fabian, what brings you to my door? I've had nothing coming to your taste. Just rings of old marriages, necklaces of old mistresses, junk, you know how it is. Discarded memories. Egy emléket keresek. I'm looking for a memory. Came in last night? Everyone here trades memories for dollars. You know that. What was it? Or who? Egy fiatal nő. Sold by a young woman in trouble, even if she didn't know it at the time. I have a picture, actually. Recognize her? Ah, yes. That one. Ez az. She was burdened on the way in and floated her way out. I have a ticket. Ah, that's right. A locket. One moment. Progress. I don't know what prompted Miss Verona to sell, but this might give me answers. Miss Verona? That was not the name she gave me. Ravenna, if I have it right. Now, what is she playing at? I hope in some way the item brings you joy. Even if it's the joy of detection, huh? Miért zálogasította el a medált? Tud-e valamit erről? You learn not to ask such things.
There is usually sadness or anger down those roads, and to be honest, I did not want to share in hers. Hogy ez üzlet The amúgy? festive season approaches. At this time I receive old gifts so my clients can buy new ones. Renting a moment of happiness. This year, more deposits than purchases. An air of desperation. Jó, szevasz. Enjoy your detecting. Úgy fogom élvezni, még mint soha. Mehetek még egy másik helyre. Hova mehetek? Sehova. Vissza az őrse. Kérdezni Veronát, hogy mi volt ez a Ravenna passága. Most így hirtelen. Csak nem álnevet adott meg. Hát ja, hideg az van. Oh. Jaj, Wheeler! Hey, old buddy. Taking a break. Szevasz, Wheeler. Don't freeze. Nem fagyok le. Na, mehetünk! Hey! Oké. Verona! Igen. Lent volt. Hú, ez nagyon gyors. Vegyük vissza a tempóból. Itt van Veronika. You found something, right? Aha, mi az a Verena? Miss Verona. Avenues and alleyways. Mesélj csak el, hogy bejutottál Macomba? Oh, you certainly made an impression at the Macomb bar. Oh my God, we got in? I'm sure it was amazing. You could say that. You threw up on the bouncer. You're blacklisted. Damn it. Glacierben emlékeztek rá, ja. The Glacier Hotel. I think they watered down their drinks. Well, that may be, but like I said, they remember you. And because they remember you, they won't be letting you back in. I'd avoid the place for a while, maybe change your makeup, your name, or move to a new city. Gossip is a terrible thing. A hole in the wall. You made it to the hole in the wall. We did? Oh, guess we did. Playing pool. They tell me a shady character was observing you from the sidelines. Egy építkezős. Yeah, Pervers. real sour face that one. I told him where to stay. Megtaláltam hoki I útját. imagine that you did. A Dutchmanbe is Dutchman menték. didn't strike me as your kind of place, but I was wrong. You were definitely imbibing there, loudly and copiously. Wow, we made it to the Dutchman? I must have been out of it. We never go there. Way too sketchy for me and the girls. All that leather and denim, you know? Much to my shame, I do know. Mesélnek erről, I majd found this erről. locket of yours at a pawn shop. Sold to the broker under a false name. Oh, that's not mine. Jobb, ha bevallod, ribanc. You may as well come clean. What have you been up to? Nothing. And that's not my locket, that's the truth. Keep your suspicions to yourself. It's my No, job to Verena. have suspicions, and you asked for my help. It doesn't matter. Just keep your nose out of it. I don't need your help. Not anymore. Something told me she Not wasn't going so. to be so talkative, which was a blessing, but meant I'd hit dead end on the case. Halba ütköztünk. Kurva jó. Kérdezzek ki Ravenát. I wondered if Verona had remembered Ravennát. Ravenna ügy. Kérdezzük Verenát a Ravenna ügybe, csak húgyozunk egyet. Húgyozás után kérdezzük Verenát.
Oké. Ravennát kérdezzük. Ravenna ügyben Veronát. Közben gondolkodtam, hogy ez így helyes. This wasn't good. Persze. I'd gotten off on the wrong foot. This needed a fresh start. De álljon meg a menet, hát most mi a... Wasn't gonna oh, that would have just brought me trouble. Elmetrükközünk, hoppá! Any news, No? detective? You've caught him, right? Ja, The law takes its sweet time, Miss Verona, but it makes the dessert all the sweeter. Bejutott a makkom jutna belénk. Oh, you certainly made an impression at the Macomb bar. Oh my God, we got in? I'm sure it was. You could. Damn it! Mesélj majd arról. Nem az egy... Aha. Ez nem egy bűncselekmény, ami érdekelné. Én itt egy gyilkos próbálok elkapni. Hát Does the name Ravenna? What? No, it doesn't. Not anymore. And I'll thank you to keep your suspicions to yourself. It's my job to have suspicions, and you asked for my help. Most már is szükségem a segítségére. Just keep your nose out of it. Something told me she. Jó van, kurva jó. Hey. I didn't think that was worth it. Yeah, nope. I had nothing to say. Ez így nem jó. This wasn't good. És ez mikor fog visszatölteni? Meg kéne egyem azt az embert. Hol van? Jaj. What's the word, Wilbur? Sing a lullaby. Believe me, buddy, you don't want to hear my singing voice. Kicsit szomjas vagyok. Come closer for a moment. And food for you, Fabio. Bászd meg. I knew you were a man of taste. See you soon, Boone. Night, Mr. Jó van, basz meg. Állj már. Visszatöltötte izé. Nagyon jó. Ki tudjuk Verenának a agyát törölni. Apologies. Any news, detective? The law takes it. Oh. Mi a fasz mondja? Nem, hogy ez nem olyan bűncsére. Szerintem ez egy jó. Don't worry, it's not a crime I care about. Not like murder or streetcar fare evasion. But how did you come to sell it? And how does it tie into our killer? I didn't sell it, I swear. But you think the threat is real? I have no doubt. This killer is real and could strike at any moment. Granted, it's a mite less likely here in PDHQ, though it is still a possibility. But hey, we won't charge a rent. If it's real, well, I guess I need to tell you. The locket isn't mine. It belongs to my sister. What? My ex-sister, Ravenna. What? Check the photo inside. That's me and her. She, used to be my twinnie. But she's dead to me. You gotta understand that. She passed away. Oh no, we just don't get on. She's gone kind of weird. How's the locket fit in? Does that mean she's in danger? Everything is connected, miss. It's simply a matter of degree. Try asking Mr. Bacon sometime. If you don't know him, someone will. So, where can I find this twinnie, this Ravenna? I don't know. We haven't talked in half a year. Last I heard, she was working at Atrium. That's why I never go there. I see. Atrium didn't have a name for his intended recipient. Only a photograph, and a poor one at that.
I believe you've simply been the victim of a failure in postal delivery, Miss Verona, as so often happens. The case is solved. Your sister is the one in peril. Hopefully I can make it to the atrium before it's too late. Megyünk atriumba. Assza. Az hol a gecibe van? Persze. As soon as I heard Verona's sister... Jaj, hogy van a futó? Jaj. Képességem. Amit megint el kell mondjak, hogy nem gyors futás, csak fölgyorsul az idő, hogyha benyomom a shiftet. Csak mindig elfelejtem. Nem baj. 500 méter, úristen, bassza meg. 500 méter! Lepattintották. De mik ezek a glitchek? Hát undorító! Ez a patch miatt van. Most volt patch. Azt hiszem. Hát a patchnek nem javítania kéne a játékot? Az meg. Nem baj. De patch-el jöjjön a patch, mert azt akarom, hogy nagyon jó játék legyen ez, mert amúgy nagyon szeretem, nagyon tetszik, csak olyan semmilyen. Ez a játék nekem, amúgy volt az a játék, azt is annyira imádtam, de annyira szar volt. Jaj. Mi volt annak a címe? Ilyen barátló lányról szólt. Nem fog el. Forspoken! Na az is annyira jó lehetett volna, de annyira szarul csinálták meg, hogy ez... Nem baj. Én szeretem. Hey, I need to get in here. Official business? Private party. No exceptions. If you're not on the list, my hands are tied. Bazd meg, ide akartam bejönni Fire-rel már évek óta. Szóval Miss Moore-nak én vagyok. Azt mondta, hivatalos. Ki van a listán? Azt úgy sem fog elmondani. Tell Miss Moore it's me. No. You sound like a guy who got decaf instead of a double shot. Majd bassza meg a kurva anyját. És most... Not the best conversationalist. Ez most jó? Lovely to see you again, sir. Long session today. Hosszú, az egész album a zsebemben van. Sokkal vannak. Jó, legyen Got ez. the whole album in the can. Actually, no bust-ups, no dramas, just laying down some real smooth licks, you know? I didn't realize you played... Oh. Small things, sir. I've just realized that you definitely are not on the list. Basz meg! Oh, that's a shame. De jó, legalább többször lehet. Lovely to see you again. Same old. These things are always... So I hear, sir. But it's important work. I'd Jó. like you to know that I appreciate it, and you can always rely on my support. Ez nem jó. Köszönöm államban. De bács is fontos munkát, bassz meg. Hát... geci. Na jó, várja. Köszönöm állampolgár, hát ez az jó lett. Kidobás is fontos munka. De végül is, hát... Oh, bouncing is important work too. Bouncing? Right. I'm sorry, sir. I've made a mistake. I don't suppose... Hogy rohagy meg, bazd meg! Lovely to... Jó, ez jó. Same old... So I hear... I'd like you to know... Köszönöm állampolgár. Ennyi, köszönöm állampolgár. Always good to know the public are behind me. Might I go in? Of course. Enjoy your evening. Értékelt. Oh, I intend to. Most bevetei vagyok a szenátor, ugye? Jó, basszom. Végre bemehetünk a striptease bárba is. Nem, mióta várok erre. Ez tuti kurva jó hely lesz.
The artist in residence was in residence. Ez nem is striptease bár. Én egy hazugságban éltem egész idáig. Ez volt a célom, hogy ide bejussak a játékba. Ez bejöttek ide, azt egy nagy csöves parti van. Itt van egy ilyen... Hát, elég érdekes kinézetű. Nem rossz, csak furán tolja. De tehát örül neki. Hát... Meg kell nézem hátulról is. Hát... Jó. Ez Isabella. Tényleg ő volt itt. Vele találkoztunk a Fire-rel. Ismeri Ravennát? Do you know Ravenna? I think she's one of your followers. I have so many followers. Over 2 million when I last checked. I just want to find Ravenna. Word is she works here and often gets drunk, if you know what I mean. If I knew such a girl, what she got up to in Atrium would be up to her, and not you. Can I go look for her? I'm not going for a law enforcement vibe tonight. I can't have you wandering through and breaking the immersion. Discreet I'll be discreet. I promise not to poop the party. What a wonderful image. I may never forget you said that. I want to make sure the young lady is safe. Her sister, her twin, she's worried sick. Just need to check in with her. A twin? I see. A matched pair, perhaps. I guess I could introduce you. You know, so long as I know Ravenna's doing okay. Oh, very well. She should be upstairs in the VIP area doing her job. Do not upset my guests. Oh, I never aim to be an Ez a Ravenna egy kurva? No, you never do. Itt a lépcső. Espicsába, Ribik! Nem tudok felvenni a lépcső! A kurva! Wasn't gonna speak. I didn't see the need. Menj már a faszomba, de itt a kibaszott lépcső. Itt is van lépcső? Itt... oké. Ne szaladgálj már, Fábián, légy szíves, mert nem bírom irányítani ezt a sebességet. Annyira szeretem a ledeket, bassz meg. Imádom ezért ezt a játékot. Mindenhol ledek vannak, mindenhol fények. Kurva jó, ha néz ki az egész. Annyira jó. Kemény parti megy. Nagyon szeretem a játékot, a hangulatát amúgy. Annyira jó lenne ez a játék. Broken glass, not yet cleaned up by Atrium's efficient staff. De amúgy tényleg jó szorott a Kritó szervezet itt. Hány inger. Fresh, sweaty, mortal fear. Mindjárt ide is hányok. Maybe I should get on the trail. Jó van, keressük már ezt a Ravennát. Itt van, itt szarik a WC. Nem tudom. Oh yes. Csak nehogy elnyomjam. Ahogy szoktam. Hát, ez szopó. And another metal cross. Color me unsurprised. Szegény Ravenna. Ez egy fasz? Nem. Azt hittem, hogy faszt ide rajzolt. Hát ez szomorú. Ezt is fölnyársalták. Elég durván. Feje nincsen. De biztos, hogy ő az. Hát honnan tudnánk? Hát nincs feje. A csőcs alapján már meg lehet mondani. Tényleg tök olyan csőcse van, mint a izének. Verannának. És pont itt kéne vizsgálódni, mi? Az mit? Nope, I had nothing to say. I didn't think that was worth the effort.
Hát ez nem volt semmit amúgy. Jó, lehet, hogy nem pont itt bent, de valahol itt. Szóval kint. Itt kicsit. Lehet, itt tovább kéne jönni például. Vagy nem. A bűncselekmény helyszín. De ez is hozzá tartozik, nem? Nem tudom. De abszolút igen. Hát nézzünk körül. Bent ott látod ki körbe innen. Teljesen. Nem ott lófasz se. Szóval gondolom valamit itt kéne. Itt mondjuk föl lehetne menni haza, sokkal nem lenne itt, de itt van. Szóval ezt az ötletet így ejtjük is. Én nem értem a kopasznőket. Miért önszántából miért borotválja le valaki? Jó, nézhet ki jól egy kopasznő, nem az, csak hát még jobban nézne ki, hogyha lenne haja. Akkor még kopasz. Mondjuk lehet nem szeretik hogy belelóg a pofájukba például. De akkor is miért nem rövid csak? Miért pont kopasz? Nem. Mindegy. Beszélni kéne az izével, Izabellával szerintem. Ott nyomja még mindig, nagyon jó. Hát nem. Ez mégis mi a fasz kéne itt vizsgálódjak amúgy? De minden emeleten más DJ, más zene, szóval... De mindig egy ezt se értettem, hogy nem hallatszik el. Olyan jó a szigetelés, hogy mi a pöcs. Kurva nagy bajba vagyok amúgy. Ezt annyira nem találom, hogy mit akar tőlem a játék. Azt mondja, hogy hagyja mit az egészet a faszba, vagy... Oda vizsgálja meg a bűncselekmény helyszínén. Hát bassz meg, akkor egyértelmű fönn, nem? De csak semmi sem. Na, itt vagyok. Megyek. Itt van a kibaszott bűncselekmények, a kibaszott helyszínen. Na, mit vizsgáljak, bassz? Ezt. Mit vizsgáljak rajta? Nem lehet rajta semmit vizsgálni. I take it you're Ravenna, Miss Verona's sister. Kurva anyád. So it seems, don't it, detective? Same bone structure. Ez tényleg Ravenna. Though it would be easier to tell if I still had a head. Just so you know, I've imagined you with a head, because it makes conversing a lot easier. Let's see now. You died in the same way, right? Rebar in the heart and a bad case of neck trouble. Sure, detective. Just like the others. A death for a kindred. But I wasn't kindred. Now, that's something. This is a message to my kind, not yours. Van más jel vagy seb? Any other marks or wounds on you? From the neck down, nothing crying out for attention, saving the hole in my chest. The head you gotta take on faith. But no other obvious marks. The most common wounds on someone like me are closed with a lick. That's Egy true. nyolással. Not the healthiest of pastimes, as I guess you found out. Szóval ki voltál valójában? Mióta vagy halott? Pont itt töltök meg? Bassz meg, pont itt. Itt. Még meleg vagy. Yeah, you must have missed me only by a moment or two. Sorry, I had places to be. This guy is Nemrég quiet, döglött meg. strong, and scentless. Szoktalan. Isn't he though? And he doesn't stay for the torturing and the screaming. He's in and out, set dressing the space. It's real theatrical, ain't it? But next time, could he maybe use stage blood instead?
Ki voltál So who valójában? are you really, Ravenna? Other than Verona's twin? And why did anyone want to kill you? Look at me, detective. I'm mortal, sure. But I'm blood doll, you know? They called me Isabella's plaything. See the pattern yet? Me and Pandora, mortals who are tied to vampires. A message from a hunter. Maybe so. But why isn't he targeting the Kindred direct? And how is he here now, 100 years after his first kills? I don't know. But you'll catch him for me, won't you? Well, I'll try, although it won't improve you. Shit happens to us all. My sister will be happy, at least. Tényleg most már jöhet ide. Na, ez tök jó. Szólunk neki. Nyugi, most már nyugodtan jöhetsz ide. Rosalinda. Detective. Are you quite well? Jó vagyok. Sorry, Miss Emerson. I lost my thread there. What was that about your sister? Let me give you some advice, fledgling. You are young, and you must learn. There are 2 princes in the city, and you will give them both deference. For your sire's sake, and to ensure your own survival. Do you understand? Teljesen Rosalinda. Sajnálom, hercegnő. I'm sorry, my prince. It won't happen again. Sometimes I wonder what Gideon saw in you. Then I have a conversation like this and realize how similar you are. I said my sister would be happy as she wished to speak to you. What's this? Am I this Gyalú evening's a topic testvér, for tényleg. discussion? A Rosalinda Not sokkal at jobban all, néz ki. dearest. Merely discussing etiquette. Not about me? Oh, well, that's time wasted. But it's so good to see you, Detective. I hope you are here to enjoy yourself and not on an official investigation. A broken vase, a stolen innocence, a bloodless corpse. Szia, Lou! Hát ez... Nyomjuk már. Hello to you, Lou. Oh, dear detective, you are a sparkling tonic and an Azt hittem evening megsértődik of erre. toadies. I have something to discuss with you as it happens, but please do circulate first. Business can wait. After all, this is a celebration. I will see you both later. Oh, and sister, I want to talk to you about the Carstairs matter. Will you have time this evening? Tomorrow? I haven't forgotten. Tomorrow would be better. Very good. Now, if you'll excuse me, I have egos to massage, including my own. Egókat kell masszírozzon. Tudod, mit kéne masszírozzá inkább? Na jó. Nagyon különbözőek vagytok. Test nővérek létére. So you 2 are sisters, but very different sisters. Sisters in blood, detective, not sisters in mortal terms. Has your sire told you nothing? Nem igazán. Not a lot, no. He thinks it's best I pursue my own inquiries. You are on thin ice, Malkavian, as is your sire. So, might I ask about the Carstairs matter Miss Graham mentioned? A joint enterprise which my sister and I are considering. Nothing that should concern you. Okay. It is always wise to plan for the long term. Well, I suppose in your case, the very, very long term. Indeed. És amúgy mi a faszt ünneplenk itt most amúgy meg? Really, I am starting to wonder why Malkavians are permitted at our court. It is New Year, and a gathering at this time is considered traditional. Of course. Surprised you still celebrate, though, given how many you've seen. We like to keep up with the times. Nem szereted a szájáromat? You don't like my sire? Gideon has his uses. You are yet to prove yours. Tudok zsonglőrködni. Well, I'm an adept juggler. Whether balls, or important clues, or, you know, facts. The sheriff has a modicum of faith in you. I honestly can't think why. Mi kaptad ezt a melót? Might I ask how you became prince? Or should I say, one of 2 princes? You can ask. It is a simple matter.
The attack on our dear sire all those years ago left us leaderless. Lou and I thought it best to combine our talents. Aha. Szerencse, ahogy kijöttök. Szerintem nem érdekel, ugye? That's a good job you two get on like a house on fire. Am I right? I am never certain whether you're being sarcastic or direct. Oh, direct. Definitely direct. Lou Graham is adroit in certain spheres. I'd like to think my influence is in others. We complement each other well. Our partnership has seen this city successful through 30 years and more. Now, if you'll excuse me, I have had enough of your fumbling tongue. Na, vigyázzál azért! I wish a good evening to you, Detective. If, of course, you survive. Ez is lepattintott, Rosalinda, bazd meg. I figured I should do the round. Elege van a dadogásból. Anyád. Itt az a köcsög, hogy... Na most meg... Fletcher! Isn't our very own investigator. I suppose they'd call you a dick, but you're hardly private. Nem emlékeztem a nevére. Good evening to you, Fletcher. Swell to see you here. You're in an expansive mood, Detective? I hope you haven't eaten. There'll be some rather keen party favors along shortly. Excellent vintage. What? Nővérhercegekről. The sisters, the princes, they make quite the impression. Oh, don't they just? Power, old sport, is a heady pheromone. It makes the delightful delectable and the harlot wholesome. It's a good look for the city. You can't buy charisma, nor even rent it for a night. Elég nagy a buli. This is quite the shindig. Very intimate. Our royals wanted to keep the guest list exclusive. The deserving and the delicious, as it were. Of course, sometimes we have to make exceptions. Soothsayers, sorcerers, and sleuths. They're useful, to be sure, but they lower the tone. Don't you agree? Oh, do forgive me. I completely forgot who I was talking to for a moment there. What must you think of me? Szarok rá, hogy megy az üzlet. Muszáj megkérdez? I hear the chink of coins and the clink of Nehogy bottles. ezen múljon. You know, prohibition's been a boon, an absolute A szesztilalom áldás volt. Mortals crave nothing more than forbidden fruit. Rosalind and Lou take their cut, of course, but the coffers are swelling. It's hardly a chore to pay that tax. We have a few rivals to put down, easily dealt with. People know we have capable hands at the wheel. Capable hands? There's a history then. You must know it, Detective. You lived here before you died, after all. The fire, the city's death and rebirth. Fire. I admire someone who has the guts to take direct Már action. játszhatnak Fire-rel. I'm sure Hector will fill you in. Kellene skill pontok. Just so long as you overlook any whiskey barrels you find in dark places. I'll see you later. Enjoy yourself, old sport. Nem tudom eldönteni, most tetszenek, az most ez... Egy kaja ki van rakva, és akkor ezt lehet így szívogatni? Így csak úgy? Ja, és még van a készlete. Ez kurva jó. Ez tökre tetszik, ez menő. Ez ki a faszom? Ki a fasz vagy? Sheriff, good to see you. Enjoying the party? Sheriff. Yeah, having a whale of a Hector. time. You just missed me doing the Charleston. Listen up. Charleston. Court soirees ain't about cake and cookies. Everyone has a role to play. A foothold to gain or a score to settle. But you and me, it's our job to stop trouble before it happens. No one's above that, no matter who they are. Got it? So, do a few rounds, bump gums, get to know them all a little better. Forewarned is forearmed. You never know who you'll face tomorrow. Van valami, amit tudnom kellene? Anything I should know? Yeah, I got something. The cigarette girl killer. A cigarettás lány. Rebar thing was familiar. Now don't go spreading this around. We don't want to start a panic. But doesn't this sound to you like the work of Santiago? Who? Ah, come on, Fabian. He hit the mortal front pages down in Frisco. Serial killer? Or hunter?
depending on where you stand. Ask Isaac, the Nosferatu. He'll fill you in. Who are these people? What are their lines? Who should I suck up to? Who should I avoid? What makes them all tick? Hey, bloodsuckers are bloodsuckers. But we all share a secret, so we stick together. Lou calls it a family. The sisters and all their messed up cousins. And it's a family business. The court runs on money as much as blood. Mortals will pay a pretty penny for any vice, and more if it's outlawed. Fletcher runs the booze. Under Lou's wing, he's got free reign. Your old man Gideon handles the gambling. And Lou herself's been the Madam of Seattle for decades. Rosalind's the schemer. She's got Isaac, who has an ear in every alleyway. And she took in the Tremere girl to keep one foot in the arcane and one in the latest science. And you just make sure it all goes off without mortals catching on. Both the princes thought Gideon had it right, getting someone in the PD. Boldog új évet! Another year, huh? What do I care? What am I gonna do, huh? Find a pretty dame to kiss at midnight? Make a resolution to drink less and go to church? Counting off the years when you're immortal. What's the point? It's just a number. Fletcher a nagy tűzről beszélt. Said it was more than a pot of glue on a stove. So what happened? Before your time and mine. But the way I hear it, the old prince got caught up in some antediluvian cult. Wanted to break our chains, raise up the modern vampire, treat the mortals as cattle, drive a truck through the traditions. Lou and Rosalind, they understood that if you keep your stock sweet, you'll get more milk out of them, right? Burned out the cult wholesale. Their sire along with it. That's how I read it at any rate. I would not raise it with the sisters. I'll be back. Tread carefully. Oké. Na, azt kell csinálni. Menjek föl? Mr. Graham had told me to circulate, so I guessed I should circulate. Faszom. Ez a Nosferatu. You're Isaac, right? Aha. Pleasant night. Oh, my apologies, please. Pardon me. No, not at all. It was you I wanted to talk to. Why? Ever met, though I've heard of you. I know who you are. The detective. Malkavian bloodlines sired by Gideon Hall. A dog who will never let go of a bone. They call you only Fabian, but your full name is... Whoa there! Let a man keep a little of his mystique, don't you? Very well. You are Fabian, and I am Isaac. It is a pleasure to make your acquaintance. Meglep, hogy itt lássam. I'm surprised to see you here. I heard you don't get out much. Yes. Hát ilyen pofával én sem mozdulnák ki sokat. Ezeket a bulikat. Don't strike me as the type of fella who lives it up at the weekend. You enjoy these parties? No. Miért vagy itt? Might I ask what brings you here? Ez jó, szeretem, szóval lényegletlenül. Nem. Igen. I'm their secret keeper. Ó, most már az egy kicsit belejött. I research. I remember. They find it useful to have me on hand. Kindred of my clan are not well suited to such events, but I will step into the light when requested. I get it. No one wants to outshine the hosts. Indeed. I gotta say, I do find the Nosferatu an interesting riddle. Would you be open to a sit-down some other time so I can pick your brains? I'd like to learn more about your folk, about your role in the Camarilla. I hope that ain't too forward. Is it forward? I do not know. But I would enjoy sharing knowledge, so long as it is reciprocated. Hector pointed me in your direction. What can you tell me about Santiago? The hunter. Something of a legend. An enterprising mortal who has sent many kindred to their final deaths. New Orleans was one of his hunting grounds not 10 years ago, as was San Francisco in the previous decade. Little is known about the man or woman, save that their killings all feature the cross of St. James, a signature of sorts, hence the name.
It is believed that he is a member of the Society of Leopold, one of the deadliest and most ancient factions of hunters of the supernatural. If he is indeed such a zealot, he believes himself to be a literal soldier of Christ. Jesus. Yes, that one. I heard tell of a cult here in Seattle before the fire. You know anything about that? I believe you refer to the whispers of Sabbat presence in the city. Properly, you should call them a sect, not a cult. Huh. Sounds a bit, sorta, you know, French. The forcible dismantling of Camarilla power structures. The destruction of our antediluvian masters, as they see them. The open domination of the vampire over the mortal, free of shackles such as the Masquerade. Loyalty, meritocracy, the rejection of traditional hierarchies. So what do they sect about, or cult about, or whatever the right word is? They bind themselves together with rituals using blood sorcery and mixing their vitae to create mass blood bonds. All kinds of dark, unsavory practices. Scratch that. Sounds like Pioneer Square on a Friday night. Na, persze Seems both our gényről. princes are in a fine mood tonight. Yes. Főleg Rosalinda. Some believe it impossible for two kindred to rule one domain. Indeed, I have found precious few instances of it being attempted before. It is assumed they will destroy each other in a bid to claim full power, but our princes seem to be the exception. They have not had a serious disagreement since March 2nd. It was a dinner party. Lou suggested I be forced to sire the beautiful wife of a politician who didn't laugh at her joke. Rosalind thought it crass. Kicsit azért durva. So what do you think of our princes? Just between you and me. They benefit each other in ways outsiders can't always see. Without both of them, Seattle would be in turmoil. Some find Rosalind cold and distant, but I think she is misunderstood. Not everyone enjoys being the center of attention. I'll be right back. I'll be here. Szóval. Még kéne valakivel beszéljek. Itt is kitágul ez a szar. Hát vázz meg. Egy kis szín. Ez a szépia effekt, ez engem tönkre tesz. Valaki nem akar beszélgetni velem? Ez a par. Hello. Good evening to you both. How are you finding the party? Gideon. Ez a Sire. Which I guess is a good sign. You know Sophia, of course. We've not actually Sophia? met. I don't want to intrude. Ő Sophia. Oh, please do. Fabian. Ő Sophia. Sent Gideon the puzzle? You are just as I imagined. He has told me so much. Föl se ismertem. Not that we talk behind your back or anything. Well, we do. But it's all good things. Ah, yes. Thank you for reminding me. That puzzle you sent, an excellent recommendation. I passed an entire night on it. Absolutely devilish. Velem is tölthetné egy egész éjszakát, Sophia. It is a two-letter word that baffled me. Yes, completely threw off my cipher. If you find any more like that, you must let me know. Hogy mennek a dolgok videón? So how are things, oh sire of mine? Ah, same old, same old. They saunter in so full of hope and lose it at the table. You did pick up on that fascinating man the other day. The one with the numbers? That's right. The numbers man. I could tell he was working an angle. Fidgety fingers, you know? I went over, asked him very politely. Those beans came spilling out. He's some sort of math whiz, brain full of digits, flapping around like butterflies. So we broke a few of his actual digits and threw him out on his rear. You'd have liked him, I'm sure. Mit dolgozol, Sophia? What are you working on, Sophia? I just like to keep my head down. Try and be useful where I can. Don't be so modest. Oh, you must tell Fabian about the wireless. The wireless, yes.
Imagine Wireless. we listen to an orchestra concert all the way from New York. Sophia has built a set from parts. Oh, it sounds like scratching in a box to me, but... The potential to communicate instantly between cities, not shackled to the telegraph. But then the risk. One mortal with a little equipment in their garage and our secrets are blasting out across the ether. Well, that's the most alarming thing I've heard in a long time. Exactly. Completely terrifying. Fletcher nem kedveli. I was joining with Fletcher and, well, to be frank, he doesn't think much of either of you. My dear boy, we may all be bloodsuckers, but Fletcher is a leech. He doesn't value you unless he can ride around on your shoulders like Én sem bírom Fletcher. he is. Gideon's insightful nature makes some kindred uncomfortable. See, to put both feet in my mouth is what annoys them. Fasz, meghalt a net. I'm always giving myself a swift kick in the Mindent egy teeth. pillanatra. De rossz. Most jó. Visszajött. De most mi van? Most megállt a stream, hogy mi a fasz? Hát... Megy a stream. Mi a geci van? Ijeszget ez a köcsög OBS. Hogyan ezt csinálja? Valamit tudnom kéne. Anything I should, be aware of? Actually, now you mention it, yes, a little morsel for you. Our friend Hector. I noticed some tension around the way he's holding his jaw. He's hiding something. A little push, and I could read enough to tell it was about a girl. I've never known him to spend time on romance. Interesting, don't you think? Mit gondolsz a hercegekről? Camarilla princes like ours. Terrifying, gorgeous, power-hungry tyrants, you mean? For the most part, yes. We could do a lot worse than our girls, I suppose, but truly, all I hear of princes follows the pattern. You have to remember, my boy, we are all sharks in human clothing. It is also short-sighted. I'm not criticizing them, of course. I would never. I think our community would be better served if we spent a little more time researching all these emerging technologies that humans are coming up with, so we can protect ourselves. And a little less time, Posing in ballrooms? Very true, my dear. Disappointing, but not surprising. I should do the rounds. A pleasure. Yes, of course, of course. Oké, szia I Sofia. couldn't keep Lou waiting all night. Time to head up to face her. Nagyszerű. Lulu. Na Mizu. Lou, you had something you wanted to discuss. Ah, yes. The future, Detective. My sister and I have plans, and I'd like you Na, to look into something minek? for us. Mit kapok, ha segítek? I'm new to this whole court business, as you know, but I'm given to understand that there's a quid pro quo in these matters. You mean to say you're not blindly obedient, but need a reward? How about a debt owed to you by both myself and Rosalind? Ó, hogy ez egy tricikli le... Ja, hogy konkrétumra van szükség. Egy adósághoz. Jó. Well, that works for me, so long as it's on the record. We can discuss details with my sister later. Egy kis előleget nem kaphatok mondjuk itt. Ez aztán buli! Ja. This is quite the shindig. Obviously, it's one of mine. But you focus, Detective, please. You miss so much if you don't pay proper attention. Now, Jaj. if we can just... Ja, fasz. Rosalinda már elkezdte. Megyünk. No! My sister!
Ne! One from the top, both literal and figurative. Szalint. Our killer was out for the kindred of Seattle, and I had a feeling he was just getting started. Nem már, ő volt a kedvencem! Well, rise and shine, Sheriff. About time you clocked in. Belébredtünk. See what the prince has lined up. Ez már én vagyok. You have nothing to say about your memories? Huh. Well, that was a lineup of faces from 100 years back. Something's pulling them out of my past. Do I trust my own mind? I would not vouch for it. I do think those things happen, but why we're both seeing them and what bearing they have on our case? That is a puzzle I can't answer right now. I guess we should head out. Micsoda mocskos helyen lakok. Wow. Valasz küld itt a térképről. Találkozz Torna asszonnyal a végtetett kávézóban. Aha. Találkozz Nikóval és Aurórával. Találkozz Ondával a Gletscherban száll. Vagy megyünk a főködőre és találkozz Riong herceggel a bíbeltoronyán. Nem tudom, nekem ez a Torn, ez most nem ismerős. Menjünk el Tornhoz. Ez most mi a faszom volt? Szállj már le, te hülye. Ó, bazd meg, te mit keres egy Tori? Egy Nosferatu a nyilvánosság előtt? In my time, Nosferatu did not like to be seen. Most hives are all shy and retiring, but I figure I bring joy to the world. It's Christmas. Everyone's too wrapped up to even look around. A modern tragedy, am I right? All the lonely people. Mind you, it makes for easy pickings when you're feeling the need. Üdítő a megközelítésed. Hogy találtál meg? Mondd meg, mire van szükségem most. Why are you here? Yeah. Heard of Isabella Moore? Ah, igen. Well, of course you did. Bit of a poser, right? Pózol? De van 2 millió Instagram követője. Azt mondta. Art must provoke. Art must live perilously close to railing the Masquerade into orgasmic oblivion. Anyway, she has a nightclub, Atrium. Igen. There's blood on the snow outside and the doors are locked. The cop bands are all stirred up. I'm kind of tied up with a thing. Do me a sheriffy favor, throw on your glad rags, slip into the party, see what's what. Ah, ez az. Tell me about her. What am I likely to face? Bemehetünk. I fucking love art, you know? Real art, raw art. She's really good. But she's biting too deep. Thralls, blood dolls, pick your poison. She's made it big among the kind. Magazine cover big. Heck, internet big, they tell me. The bigger she is, the closer she grinds herself along the edge of the Masquerade, the more she gets off on it. I will visit this atrium. A cut to the chase kind of sheriff. That's handy. Take it from a self-serving rat like me. You're doing okay so far. Ryong loves you, baby. But don't get any ideas. She might be new to this prince thing, but the kid's swinging the hammer right now. Don't piss her off. Megpróbálom. Nem kéne fölbaszni akkor Ryongot. Okés. Na szóval, az hogy nekünk van. És most nem kaptunk képességpontot ez a sok hülyeség miatt, amit most megcsináltunk itt Fábiánnal. Does it strike you as funny? Dreaming about Miss Moore's club only to be sent there? It all connects in the end. Chain link to chain link. És van egy hírünk, az jó. Hát legalább már 100-ra kéne legyen, de nem baj. Nem baj. Akkor most már behetünk Atriumba, ugye?
Nagyon jó. Ez a kávézó. Meg itt van az a vén picsa. Ezek nem lényeges. Tornasszony. Ja, őt hívják Tornak. Aha. Na, valami melód. A Szent István templom előtt jössz. Futárkodjak? Aha. Jó. Rendben. Elhozom a köcsög csomagodat. Komoly küldetés. Az biztos. Meg is csináljuk. Bazd meg, ezt a loser. Nem tudom, a ujjam nem bírt magával. Nem én voltam az ujjam. Nem tehetek, erős az ujjam. Ó, bazd meg. Nem kéne kihúzni a gyufát, inkább körbe megyek. Állítsd le magad. Jó. Elvileg valahol itt kéne legyen. Ez egy táska. Tehát már azokat a ujjakat, mert gyilkossak, bazd meg. Aha. Hát ez kurva gyorsan ment. Ez igen, hát egy speedrun. Ez tényleg egy durva küldetés volt. Meg kéne enni azt a szemétládát. Egy cigis ribancokat nem eszek. Oké, és itt a csomag. How can I help you? Looking for a table to rest your elbows on? Itt van a köcsög csomagod, muszáj kötekedni, bassz meg, kurva. Strange what powers mortals associate with stone and bones, isn't it? Yet because they do, there is power there. Have a cup on the house to pep you up. Kurva jó, kösz szépen. You have something for me to do? Not tonight, but I will certainly need your help later on. I look forward to speaking again soon. Mindezt egy faszom kávé miatt csináltuk. Ne, 500 lófasz plusz, az jó. Megérte, totál. Mindjárt megvan a csókolódzós képességem. Ez az. Ez totál meg, még egyet csinálunk, ez is valami gyors legyen, léci. Nikóval, Paulo, jó. Nikóval ma beszéltünk, már most tudom ki ő. Ott van Patience is. Előbb találkoztunk Fabiennel is vele. Megyünk gyors, megcsináljuk. Biztos ez is valami lófasz küldi. Aztán meg is lesz a csókolódzó képességünk. Ez mindig itt szarrá csókolunk. Good to see you still in one piece. Flirt. Majdnem már. It is rare to find someone so direct. It is refreshing. It is good, to be honest. For example, your form is magnificent. I can see why you are sired. It would not surprise me if a master of the Renaissance once copied you in marble. Hát ez kurva jó. Azért mertem csak rámenni, mert tudom, hogy nem lesz belőle. Is there someone who needs my attention? Aztán ki tudja, hogy lehet rábaszok. This glove belonged to Edward. Edward wore this glove to reduce clear bruising from the knuckles and scratches from his nails. His girlfriend is
clumsy around furniture. Aha. I will deal with this. Oké. Take care, Nico. El kell venni ennek a kesztyűt? Keresd meg és számolj le Edwarddal. A Moszkva szabályokat ne sértsd meg. Hát azt nem tudom megígérni, de hát megpróbálom. Azt hol a faszomban van? Keresd meg és számolj le Edwarddal. Most ennek itt kéne legyen. Te vagy Edward? Te vagy Edward. Hogy mit akarsz? Te vagy Edward? Te... Ja, sem. Te vagy Edward? Oh, you're cute and pretty. Just might. De jó, hogy itt mindenki búzi, bazd meg. Oh, látom a szíved. Have a human heart. How beautiful it is. Oh, you're a charmer. I like that. Most ez mi a fasz? Gyere, szopjál. Itt jó lesz. Where do you want to go? Gyere már, bazd meg, kúsoljál! Ez az. Jó van, elég már. Szangvinikus pontok, ez... Kövessük a szavak. De ez most Edwardnak a szava, nem? A kesztyű. Ja, megszagoltuk a kesztyűt, és akkor most... Ja. Fasza. Fasza. Ez a Edward. A kurva anyád. Hello. Damn, fine. Things I would do to that body. Tényleg mindenki búznyák, bazd meg. Na jó, gyere akkor. Gyere. Kezdjél valamit ezzel a lögös testsel. Gyere, nézz a seggem. Itt a traktor mögött, vagy mi ez? Itt letolom a gatyámat. Itt, gyere. Gyere már, bazd meg. Mi a fasz van? Na figyelj! A kurva anyádat! Ne szed! That should see Nico satisfied. Let's drop in on him. Ennyi. Meg vagyunk. Itt hiányzik ez a gyors futás a Fábiánnal. Na, kész. Elintéztem a köcsögöt. The brave nomad returns to my humble store. I hear you visited Edward. Honnan hallottad? Honnan? Előbb csinál! Rarity you might need. Take it if you wish. Mi az? Látom, hogy a ritkaságot is szükség. Is there someone? I need to consult my list of names. Talán később. Jó! Take care, Ez az. Mit kaptam? Nézzük a küldiket. Atriát, vagy atrium. Szóval mindig máshogy van. Ondával. Oh yeah! Várj, mennyi kell? 10? Most mennyi van? 8? Vagy a kurva anyjában van 8? 90. Én azt mondtam. Baszom, még ezt is meg kell csinálni, a gondás küldit. Jó, még azt akkor megcsináljuk. Utána beindul a nyelvünk, mint a szar. Kiszedjük a csókolódzó képességet.
Ezt remélem OP lesz. Lésörbe van. Aha. Oké. Onda. Ez a ronda. Nem is arra. Looks like I'm not getting rid of you anytime soon, am I? Igen. You handle yourself well. Believe me, Elder. You could not. De ez mióta flirt? Baszd Though meg! it might be interesting to see you try. Is there trouble I can deal with? Looks like it. Arjun's one of the Thin Bloods that came in from Tacoma. He's been spotted in the parking garage opposite the PD. We should clear it out. They're getting too close. I will deal with it. Jó, megcsináljuk azt is. Pleasure as always, Onda. Segítünk Ondának, aztán bekapja az Ondánkat. Jó, oké, szóval ez mi ez itt? Ide kell jönni. Ittas ki. Arjunt, parkolóház van. Passza. Kicsit messze van, de nem baj. Ez megvan, meg lesz a csókolódzós képességük. Ezt már sokan mondták nekem. Nem kellett volna elhagyni soha. Los Angeles. Nem szeretik ezt a Seattle-t. Jó helyen járunk. Na jó. Ő kéne menni. Ő. Én nem eszek csövesekből. Az otthoni munka hiányzik neki. Szegény. Hogy a pöcsömbe megyek oda föl? Valaki mondja, föl ki, de másszak. Megsértem a maszkapát. Muszáj. De mi a fasz van? Miért nem kapaszkodsz meg a kurva életbe? Bazd meg! Ember. Hey! De most szop már ki, de most ez mi? Komolyan? De eddig föl tudtam mászni ilyen helyeken, most miért kell ezt csinálni velem, bassz meg? Csoda, hogy nem fagyok halálra. Hát az csoda. Na jó, keressünk egy feljárat. Valahogy. Mi ez? Nem? Most szórakozik velem? Az meg. I need a raise. I deserve one. Aha. Oké. Itt kell. És el voltunk tájolva. Vagy nem? Most mi van? Aha. Aha. Anargul. Hoppá. Nyomásd már. Most mi a fasz van? Hey! Miért nem működik ez a fós? Amúgy. Meghalok, bazd meg, meghalok!
lőni. You need to heal up. De de jó, bazd meg. Így le nem kéne, hát a faszomat is, bazd meg. Hát, na. Így leszívok egy csövest, várja. Ez jó lesz. Kurva élet! Faszomban. Itt vannak bizonyos problémák. Én most ezt miért nem tudom használni amúgy? Hey. De... Hey! Hát ez így nem jó! Az kurvára megsértettem a maszkabát, most nem az van. A kurva anyád! De direkt kivel, azért vettem ki ezt a képességet, mert kurvára jó sem. És most miért nem dobja el az agyamarút amúgy meg? És most innen? Ne szopas. Innen kell kimenni, hát az meg. Csak tudnám, hogy a faszért nem dobja el, de miért? Bassz meg. Ez nem jó. Várja már. Hadd nézem már meg, hogy kell ezt... Várja. Irányítás. Mesteri tudás. 4-es. Interakció, fokozott érzék, V. Elixír meg lófasz, vér, elixír. Igen. Képesség célzás, képesség csapás, áthelyezés. De ott van 4-es, és akkor most mi van? Nehéz, könnyű támadás. Klik. Igen. Kuba terek, igen. Space, ugrás, siklás, igen. Hát el kellett volna dobja azt a szart. Mert fasz, bagos, vagy mi? Nehéz zsigolónak lenni. Bassz meg. Nem értem, valami nem oké ezzel a képességgel amúgy. El kellene dobni azokat a tőröket. Azokat a vértőröket. Erre nem dobja el a szemétláda. Azt mondom, hogy rossz fele jöttem amúgy. Kurvára nem erre kell jönni. Büdös fenébe. Igen. Igen, itt vagyok. Itt ez az. Aha. Na próbáljuk ezt szar. Ez szar, bazd meg! Ez egy szar! De miért nem működik? Faszom! Sokan vannak! A jó öreg taktikát bevetjük, ami nem ez, de mindegy. Ezt meg kellett volna szívni.
Bazd meg! Ez nem működik. Azt a kurva. Ez nekem. De most... Kár, hogy ez a 4-es számú képesség szar. Nem értem úgy, mi a kurva anyja van, de hát mindegy. Ezek a töltőképernyők, az. Ráig beakad. Ők ide robbantad egy olyan nagy gecit. Az nem lenne rossz. Nehéz az a harc. Az a baj, nehéz. Na várja, álljunk meg egy kicsikét, mert itt, úgy szerintem itt kell bemenni. Vagy nem? Dehogy nem. Ez az, nem? Ott, aha. De most mi a fasz van? Itt le kell lopakodjuk a dolgokat, az az igazság. Hol vannak ezek a nagy darab szarok amúgy? Azokat kéne jó szétkúrni. Nagyszerű. Kurva jó. De ez nem jó, ez a képesség. Mi a fasz? Eddig működött. Most mi a faszért nem működik? Rohadt élet. Ó, bazd meg. Faszért jöttek ide. Ó, bazd meg. A kurva anyad. A faszopó! Te állj már föl! Hé! Azt tudom, hol vagyok, mi van? Mik ezek? Hát miért ilyen erősek? Anyádér. Oh. Ez így nagyon nem jó. Hát mi van ezzel? Hé, hol van az a szar? Pengés kész, ki kéne szedjem, de akkor elbűvölő csókot megint vérátok. Ez jó? Vérfüst. Idézd meg vérből készít töröket, amelyek telekinézéseket dobhatsz el. Aha. Oké. Erre nem emlékeztem, bazd meg. Hát azt tudtam volna. Akkor már rég meg lett volna. Várja, most szar helyen vagyok, mi? Hát ja, a szar helyen vagyok. Mi megyünk most a másik irányba, hogy szóltok, az kurva jó. Jó lehet.
Ott vannak a köcsögök. És mi lenne, hogyha innen... Hát ez egy elég szar volt. Innen nem tudok rámenni. Ez nem jó. Ez így nem jó. És most elvesztettem advantage-t, mert láttam. Bazd meg. Most oda kéne repüljek. Kapnál. Azaz. Hát az aztán jó sok idő volt, bazd meg. Nice work. A kurva anyád. Leharaptam a száját. Tett már azt a szart. Egyed. De mi a fasz csinálsz? Ez hülye. Eszik, eszek, azaz. Hello! Help me out! Shoot it! Anyád! Jó, mindjárt megvannak. Hol az a pisztoly? Az ide. Kész. Megvan a csókolózás. Hoppá. Elbűvöléses csók. És ezt hogy tudom kirakni? Van a csókolózás. De várjál! Mert most nincs meg a szétrobbantásom. Az a teleportációs cucc is, de most csak 4 lett. Ez így nem jó. No, kell akkor egyszer kiválasztás. Meg ez is kell. Ez is kell. Egyet lehet. Vagy vérátok, vagy szétcsókolódzás. Minden ágon lehet egyet. Aha. Ez ezért van 1, 2, 3. Ez mi? Sprint. Ja, ezek egy izék. Aha. Előny. Igen, ezek izék. Passzívok. És akkor itt tudok 4-et. Vérátok. De ezt annyira szerettem, ezt a vérátkot. Szövetségessé téve mondjuk, hogy ja, ez jó. Ez hasznos lesz. Basz meg, itt volt a robbanókező. Hát ilyet! Ha van ilyen? Milyen könnyű lett volna? Patience, Nico. Ez így nem jó. Az a baj, hogy... Jó, menjünk a küldire. Az RTU. Ez az. Merre van? Ott van. Nem látott senki semmit. Így kell ezt csinálni, kérem. Kurva jó. Hát ez hihetetlen. Sikerült.
Én nagyon szeretem a harcrendszer. Az tényleg jó meg van csinálva. A harcrendszer ebben nagyon jó. Tényleg, annyira jobb lenne, tényleg egy RPG-seben kicsit több kontentet raknának így a világba. Több helyet, változatosabb helyeket. Kicsi ez a mappa amúgy, lófasz. Nézd, mi ez? Lehet, hogy majd nyílik még egy terület valamikor, vagy nem tudom. De hát akkor is nem túl sok. De akkor is ez a legjobb játék. Kész. A Clear-ups után. Ez a legjobb. Nem is értem, miért nem volt ez az izébe. Game Awards-on. Jó, na nekem tetszik. Kész. Szarok rá. Mondjatok, amit akartok. Atrio. Ledek. Végre nem vagyunk. Mi? 3 gyerek asszonynak rossz lába. Hát ez szomorú. Hogy van az asszony? Officer Macmillan, good to see you again. How is your dear wife? Hey there. She's good, thank you. But if you know Abigail, you know she Abigail, home. Strong drink is a mocker. Yeah, that's Abigail. Place is locked up tight and no one's answering. Abigail Sorry to spoil your night, friend, but I'd find your party elsewhere. So much for sweet talking. It's a big building. Ez honnan jött? Ja, itt van, aha. Hogy rohadjon meg a faszé, kellett neki ide jönnie. Volt itt egy erkély, amit ki tudtam nyitni. Itt is van. A följáratunk. Igen. Ott van, tessék. Most ez miért nem jó? Persze. De most ez tipik egy olyan hely lenne, ahol be lehet menni. Most ezzel mi a problém? Nem elég jó. Mi? Akkor ez? Ez se jó. Nagyon nem akarják, hogy ide bemenjek amúgy. Tök hangulatos ez a terasz. Mit nem adnék, ha lenne egy ilyen teraszom? Ilyen tetőteri terasz. Kurva jó. És most mégis hogy az anyába menjek be? Hát itt lenne az út. De hát... Most csak szopat, nem? Hát itt van. Lúzerek. Ez felháborító. Az internet is elmegy ettől. Minden fognám ezt a gerendát, de ezt nem bírom megfogni. Ezt neki basszám annak a köcsög rendőrnek ottan. Mi van? Erős a bokám. De hol van másik izé? Bejárat. Csak a tetőm lehet. De ott meg nem enged be. Nem tudsz egy másik irány? Hol kell bemenni? Oh, I give a discount for hotties like you. Akkor sok valami szépet.
What alluring music we might make. You don't have to work hard to win me over looking like that. Gyere. Take me where you want me. Most honnan tudjam, hova vigyem ezt a szart? Why don't we find some nice place to be together? Azt csináljuk, köcsög. Gyere. Slow night. I'm so Itt a bored. kukák mögött jó lesz. Come on, baby. Let's find somewhere nice and quiet. Ez nagyon nice and quiet. De ha... Bassz meg, megsértettem a maszturbációt. De nem akarta. Hey. De ki látott? Találj egy alternatív utat. És meg kéne várni, még lemegy az a szar. Mert megláttak engemet. Jó. Zöld. Az már gyorsabban megy le. Azért elbújok ide. Azért még ez sok idő. Menj be. Jó van, most már csak nem lesz baj, aki kidugom a pofámat. Jó. Hát akkor... Ja. Itt kéne bemenni, ezt itt... Át valahogy, valahonnan, vagy... Ez hülyeség. Ez lenne az? Nem. Ez egy bolond. Keretébe tolja. Ötletem nincs. Ott. Hát ott. Nem, ott mentem föl. Itt föntről kéne besúranni, vagy de hova? Mi a hagyjuk már. Hát ez... Itt ez a atrium, igen. És itt... Hajj már! Most nem... Miért nem mehetek be? Itt kéne. Nem. Ez már teljesen máshol van. Bazd meg. Ó, alatt van egy titkos csapóajtó, vagy mi a fasz? Itt lesz valami, figyeld. Engedd már. Blood on the snow. If I had to guess, that came from Atrium. Intentional, a message, a cry for help, or just a messy eater? Aha. Aha. Igen? Aha. Igen. Aha. Aha. Maybe you could scramble up, look for a window.
Ez az. A masterpiece, huh? That smells of Isabella. Ez egy cool. Mit csináltak Isabellával? Hé! Utat keresek, bazd meg. Hol az út? Hát jó. Hol mondjuk ott az... Seattle will be cleansed. Na erről van szó, bazd, ezt már szeretem. Azt a mennyi hulla, bazd meg. Az cool. Bazd meg, kussolj már! Ez akkorát belé baszott, hogy crashelt a gép. Basz meg. Hát ez borzasztó. Elháborító. Ezt nem hagyhatom annyiba. Mindjárt visszalépjük, azt szétkúrjuk a száját. A fasz ki van. Csodálkoztam is, hogy nem crash-el a game. Pedig szokott, gyakran. Már egy jó ideje nem volt crash. Nagyon jó helyen mentett a játék. Pont ott, ahol. Ez milyen Google ez, te? A kurva anyját. A rohadt kurva életbe! Oda megyek és megcsókolom. Gyere! Megcsókoltam. Be életbe. Mi a fasz? Ah! No! De lő! De miért HP? Nincs töltőmű. Basszfej. Ez így nem jó, bassz meg. Ez így nagyon nem jó. The show is invitation only. No naming on the list.
Az meg. Puszi! Hú, haját! Engedj már! De ez... Hogy lőjek meg ilyet? Baszomat. The show is invitation only. Your name ain't on the list. Egy szuppanos! Szuppanos! De most mi van? Basszfej. De miért nem tudok belőle táplálkozni? Basszomat a teleportációs kurva anyád! De mögém jön a faszapó! Botrány. Szuppanos! De most miért nem tudtam meg táplálkozni amúgy? Az így nem jó! Ez fej. A kurva anyád! Na, nincs boros üveg! Faszomat! Ez az! Bazd meg, a part is neki lehetett volna kúrni. Ez biztos... Bazd meg, ez kellett volna. Ez biztos fájt volna. Bazd meg, ez is volt itt. Most ez komoly. Volt itt ez is. Ja. Nincs itt egy heal. Annyira jó lenne egy heal. Tényleg. Állj már le velem vagy, köcsög. Mi bajod van? Az mi a fasz? Ja, ez egy tévé. Nagyszerű. Ez egy szar heal. Vagy ez nem is heal. Ez a faszom tudja mi ez. Ez egy lázfűrész. Ezt miért nem tudom elvenni? És ez mennyire kurva jól néz ki, bazd meg. Ez amúgy Isabella.
Kurva jó, imádom. Összeset szét akarom törni. Le kéne cuppmantani. Hát annyira nem ért sokat, de... Annyira jó! De most, na. Szerintem körbe-körbe jövök amúgy. Nem, itt nem voltam még. Mi van itt? Cuki! Azaz. A kurva anyád. Beállítom a villát a személyébe. Az a baj, ide tudni kéne célozni. Mit csinál ez? Ez ilyeneket tud? Bazd meg. Ez nagyon nem jó. Ezek nehéz ellenfelek amúgy, nagyon. Ezek durvák. Folyj már. Ez baj. Ez ide fog jönni. Most kéne a 4-es, a pengekések. A vérpengék. Szuppanós! Menj már! Akkor bazd meg! Igazából 1 pont kéne a izéhez, a pengekéshez. Oh-oh. Ez baj. Ez most jön? Ez mi ez a izé? Ez a... Ja, benyomtam a izét, a italt. Az meg amúgy ez kurva jó az a ital. Ettől volt ilyen baszósebzésünk. De nagyon durván szétkúrtuk ezzel az embert. Az a srotti, az amúgy jó lenne, hogyha ezt el tudnánk vinni kurva messzire. Tom. Mi ez? Ki az? Jaj, ne, ez is egy ilyen faszopó. Geci. Bassz meg! Ezt meg kéne enni? Meghalunk. Ajaj. Nagy a baj! Mi a basz? Ez 2 ilyen baszógép!
Az baj. Hol vagyok? Most ezek szembe jönnek rám, kúrnak egyet, megdöglök. Csak hát nem fognak szembe jönni, mert én már is se leszek addigra. Hoppá. Ennyi. A picsába. És végre itt vagyunk. Now, this is more like Isabella. To you who lie spent, the water of life flowed onwards to the fountain. Hát jó, szerintem itt lesz befejezve. Izgalmas részni azért, hogy összedözzöd arra, hogy mi hamarabb folytassam. Na. Hát nekem továbbra is nagyon tetszik ez a game. Nem tudom miért, de nagyon bejön. Senki se szereti szerintem, de nekem tetszik. Szóval, én nem fogom folytatni holnap szerintem. Vagy még lehet, hogy ma. Vagy holnap. Vagy jövő héten. Vagy majd jövőre. Vagy nem tudom. Valamikor biztos. Na, köszönöm szépen a figyelmet. Nyomjuk legközelebb is. Viszlát. Lájkold és iratkozz fel! További szép